Szevasztok! Széltoló vagyok a LootMastaZ-tól, ez pedig ismételten a Strategic Mind Fight for Freedom. Az amerikai kampány keretein belül vagyunk, és egy stratégiai fázis keretein belül fel fogunk készülni a Ruhr vidék elleni támadásra. Nézzük, mit mondanak szakértőink az témában. Sir, our soldiers report enemy ambushes on the roads. The militias and the Hitler Youth with anti-tank weapons are causing us a lot of trouble. We should attach some recon squads to our units, or we'll be losing men left and right. The task at hand is not an easy one. Model's forces are the last obstacle standing between us and Berlin. The rest will be easy pickings. If we encircle Model and force him to surrender, we'll finally be free to attack in any direction. Perhaps we'll get a piece of the Berlin pie yet. What do you think? We'll be crossing several big rivers during this offensive. This might slow us down quite a bit. We can use the aviation and long-range artillery to clear the Germans from the crossings. Speaking of the guns, our engineers have recently rolled out some new self-propelled artillery. You haven't seen anything like it. Don't take my word for it. Have several delivered to our positions. Hát jó. Nézzük akkor, hogy mit tudunk felhúzni a dolgokra. Elvileg van egy királytigrisünk, akit föl lehet szintézni. Seal the deal. Hozz főráncsuk. Na de nézzük a többieket. Hát nem sokat ér. Legyen a fire disziplína. Valaki még szintet lépett. A 101-esek. Ez mind megvan már nekik. Wow. Akkor őket csak fel kell húzni, így. És akkor elvileg upgrade-elhetőek az egységeink. Van M26-os Pershingünk, ami amerikai gyártmány, és semmire nem jó. Annyiban, hogy van heavy armorja, csökkentett lőszerjavadalmazás, csökkentett sebzés, lélőerő ellen nagyobb, légierő ellen jobb, csökkentett mozgás, de a heavy armor kárpótol ezeké a hülyeségeké. Fort Destroyer plusz 5 hard attack against forts. Adom. Nézzük csak itten. Hát ezektől mindenképpen jobb. A Panthert nem cserélném le. Többet veszít, mint amennyit hozzáad. De ezeket a jumbókat, ezeket mindenféleképpen. Királytigrist. Felejtsd el. Greyhoundnak van Stackhoundja, ami relatív fakker, mindenben erősebb lesz, úgyhogy őt elcseréljük.
Az M36-os Jacksonnak nincsen, a Long Tomnak van az M43-asra. Na nézzük, ez mit tud. Kisebb táv, nagyobb sebzés. És mi Fort Destroyer-t kap szintúgy. Hát én amondó vagyok, hogy akkor a Long Tomokat nem fogjuk bántani. Rangereknél minden a régiben. 101-es ejtőernyősök. És akkor nézzük B26G. Hát ezt mire lehetne cserélni vajon? És miért mutassa, hogy ki lehet cserélni? Helldiverokra. Hajók és minden ellen. Aha. Tehát nem Suppressive Fire, hanem Dive Bomber. Yep. Yep. Cseréljük le, és a B17-est is. Overwatch can move and attack after being overwatched. Strategic bombing. Hát az se kell igazán. Nézzük, a Mustangnál nincs semmi új. Jól van. Őtet elvileg lehetne cserélni, de nem érdekel. Relokáljuk. Így gyönyörű szépen. Panther D maradjon csak a fenekén. De a királytigrisén nekem királytigris kell, hogy legyen. Ha fene teszik, akkor is. Na most akkor nézzük talán az equipmentet. Ha jól gondolom, akkor itt nem lesz szükség már. Nem mondja, hogy szükség lenne rá. Nem mondja, hogy szükség lenne rá, úgyhogy akkor amondó vagyok, hogy leszedjük a Winter Equipmentet. És visszacsapjuk a szapperokat. Nem, a szapper már van. Akkor mit tegyünk helyette? Ha vannak szapperok, Space Armort az nem fog kelleni, mert így is Heavy Armorral rendelkezünk, úgyhogy akkor a Scoutok azok nagyon jó helyettesítők lesznek. Utóvégre kérték. Királytigrisünk kapjon plusz muníciót, Scout és Sapper. Browning, te vagy, igen, neked munyesz. Ők alapjáraton scoutok, tehát nekik nem kell. Kapjanak armort. Ha már egyszer a téli gönc nem kell. Jackson, M36-os Jackson tankvadász. Tankvadásznak van, úgyhogy kell ilyen. Ez a légvédelmi ütegünk. Radar Heavy Searchlight. Tehát legyen Browning.
Additional ammunition, spaced armor. Utóvégre nála maradhat is. Army Rangers, Sapper, Studbreaker. Nekik adjuk vissza a flamethrowerokat. Bazooka mi? Flamethrower. Sapper. És szállításra legyen Studbreaker vagy Half Tank. Azt mondja, hogy 6 move point, 8 move point, és bírjuk is pénzzel, úgyhogy a Studbreakereket lecseréljük féllánctalpasokra. Így, és ide visszakapják a flamethrowert. Ugyanígy, half truck. Nagyszerű, akkor csak a winter equipment helyére szintén visszarakjuk a flamethrowerokat. Nagyszerű. Repülőgépek helyzete, winter equipment, area kamera, spotting range csodái, zuhanó bombázóknak pedig mit tegyünk? Ezek mit segítenek? Plusz 10 fuelt adnak és nem vesznek le semmit. Figyelj, az is sokkal több, mint a semmi. Jó, úgy néz ki, hogy egyenlőre így vagyunk jók, ahogy vagyunk. Úgy néz ki, hogy így vagyunk jók, ahogy vagyunk. Nézzük, hogy nála esetleg tudunk-e még valamit tanulni. Infantry units overrun, tank onslaught, Bradley steam play. Strategic bombers gain ignore entrenchment, allows units to reach rank 6 and 7 levels. Még érdekes lehet. Logistics, embarkation all troops, supply drop, plusz 2 soft attack, democracy defenders, az mit jelent? Units with this skill never retreat, no lethal damage from each enemy reduced by 1. Ez fontos, hogy a repülőink ingyen tudjanak leszállni. No. Így. És akkor maradt 150 pontom. Ez a gyalogsági overrun, ez így érdekesnek tűnik. Hát, bassza szent legyen. Lehet, hogy még majd jól fog jönni valahol. Jó, nagyszerű. Akkor nincs más hátra, mint előre. Nézzük, hogy mit dob nekünk a gép. Stalin cannot be trusted. He means to export Bolshevism across Europe at the point of a gun, and he has already conquered half the continent. Either we take Berlin ahead of the Russians, or Stalin will have a foothold to conquer all of Europe. We free democracies cannot allow that. But if we take Berlin, we provoke the Soviet Union. And how is that in American interest? Besides, without the Soviets on board, we'll have no say about how post-war Europe will look. You must agree that the further east we'll meet the Russians, the better. I insist that we speed up our advance. We can decide on Berlin later. Agreed. But when that time comes, I will defer to General Eisenhower's judgment. Churchill and Roosevelt have instructed me to launch our offensive as soon as possible. Field Marshal Montgomery, you'll lead our main effort across the Rhine River north of the Ruhr. Hold on just a goddamn minute. Don't you know what he told the newspapers? The truth and nothing but the truth.
Monty took all the credit for the Battle of the Bulge. Said the Americans fought so well because he led them. That's the problem with you, Monty. When you make a mistake, the blame is always on somebody else. And even when you do your job well, you can't help being an ass about it. At ease, George. Montgomery's leadership during the operation was superb. That much you have to admit. Finally, some recognition. But you did move slowly. That much is also true. I was facing by far the worst odds. The Germans brought 400,000 troops with them. Nobody's odds were good. You tell him, Ike. General Montgomery, in the upcoming operation, you will command the Commonwealth troops, because I can't imagine a single American accepting your command after that interview. Utó végre. Gentlemen, how goes the preparation for the crossing of the Rhine? The plan of operation is ready, General Marshal. There will be 2 phases. During the first phase, we'll be capturing the territory between the rivers Maas and Rhine and creating a solid staging area. To maintain proper supply lines for the attacking forces, we'll need to take Nuremberg, Wiesbaden, Remagen, Jülich, Mönchengladbach, Duisburg, and Wesel. Our scouts report that the Germans keep a massive army in the Ruhr district. Unsurprising. That's where most of the German heavy industry is located. A frontal attack will be very costly. Which is why we won't strike from the front. Ruhr is also guarded by Field Marshal Model's forces. Our operation's second phase is to encircle and crush them. Exactly. To that end, we must capture Haltern, Ham, Paderborn, Brilon, Marburg, Gießen, and Limburg. This way we'll cut off Model's supply lines. Then we'll just have to wait until they run out of ammunition. Gentlemen, I like your plan. You may begin when ready, but try to keep at least some of the German production facilities intact. After the war, Europe will need them to rebuild. Édes picsám vestüzet. De szó szerint. Hát mi az ég ez? Hú, de oda van neki csapva. Jó, tehát akkor megint csak nem nagyon szabad tüzérséget használni. Meg bombázni. Csak szabad téren. We hear you. Hát jó. Nézzük, miből jövök. Két tank. Két tank. Két tank. Pantert nyomjuk ki a királytigris mellé, mert annyi kell. Quiet, y'all. Egy Commander's földerítőt talking. Ide. Mit tudom én. Van földerítő. Nem látok földerítő egységet, úgyhogy ide jöhet a másik. Orders, Chief? Állítik ide. Artillery standing by. Tüzérséget. Tüzérséget ide.
U.S. Air Force is here. Yes, Commander. Nerves of steel, hearts of iron. Akkor ide. Gyalogságot. Egyet ide. Egyet ide. Ide. És ide. Hát itt nem sok mindent pakoltam ki, ami azt illeti. De hát itt van is bőven. Itt van légierő is. Mondjuk légierő, ahogy elnézem, van mindenhol. Kivéve itt ennek a csapatnak megosztott, két csapatnak megosztott légiereje van, úgyhogy ide jönnek a légierők, és akkor ez deployment. Nagyon Jézus anyád! Ó, te jó ég, aknamező meg kétszentség. Na jó, hát akkor végigverünk mindenen és mindenkin. Még szerencse, hogy elég masszív mennyiségű egységeket hoztunk. Jól van, fiúk, lányok és egyéb váltónemű LootMastaZ követők, ennyit voltunk akkor erre a stratégiai fázisra. Mit mondjak, érdekes dolgoknak nézünk elébe. Jó, oké, tehát akkor ennyit voltunk mára, én még mindig széltoló vagyok, ti pedig továbbra is vigyázzatok egymásra, magatokra, mindenkire, és találkozunk a következő videókban is. Na, szevasztok!